az még nem is sípoltak. Gyerünk, gyerünk, Bécó előre! Menjél, kisfiam! Rúgjad, azaz, gyerünk előre! Menjél előre! Ádi! Menjél, Bécó! Kíváncsi ezek a videó milyen lesz. A videóban nincs gond. Ilyen! Azaz! Rúgd meg! Szép! Adrián, odafigyelj! Hát passzolj már Adrián, basszus, ott vagy középen üresen a gyere. Bécó oda rúgta Adriánnak. Gyerünk, Bécó, gyerünk! Semmi baj! Középen senki! Gyerünk, Márkó! Bécsike, rúgd a fiam! Rúgd meg! Gyerünk! Szépen már le! A Bécsi! Ácsi! Nem! Ácsi! Csak védjed, kicsim, védjed! Gyere ki a körön kívül! Körön kívül! Menjél, menjél, menjél! Gyerünk, menj előre! Menjél előre, menjél, menjél, menjél! Vigyázz! Gyerünk, gyerünk! Gyerünk, Márkó! Nem baj! Gyerünk, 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 gyerünk! Faszod le! Gyerünk, Bécó! Gyerünk, Balázs! Állj meg ott, Bécó, hogy passzoljanak! Gyerünk, Bécó, futás! Hoppá! Kéz volt, beleért kézzel, megfogtam Semmi. Gábor, gyertek vissza! Gábor! Gyertek vissza! Gyertek vissza! Vigyázz, Adri! Tiéd, Sanyika, fogd meg, azaz! Rúgjon előre, rúgjon! Futás előre, Bécike! Nyomás! Passzoljatok, passz! Együtt vagytok! Együtt, nyomás! Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Passzoljatok egymással! Segíts neki találni! Gyerünk! Bécike, menj a kapu másik oldalára! Gyere vissza! Gyerünk, Adrián, menjél! Gyere, Adri! Bécó! Pirostól ne legyen! Azaz, Sanyika, ügyes vagy! Szép volt! Ilyen, gyerünk! Nyomás! Várj nekünk, passzol! Gyerünk, erre rúgjátok ki! Jó Istenem! Gyerünk! Hajrá, kicsi! Te vagy jó! Bécike! Csak a kézből menj! Gábor, maradj hátul! Hogy passzoljon! Vigyázz! Ácsi! Rúgd meg! Gyerünk, Adrián, vigyázz! Vigyázz, Adri! Gyertek előre! Vigyázz, Adri! Azaz, Gábor! Állj meg, Bécó, rúgják a labdátokat! Adri! Vigyázz, Adri! Hoppá! Ó, Gábor! Rúgd be! Ez az!
Jobban jártunk, hogy visszacserélték a Jobban mesztert. jártunk, ugye, hogy jobban jártunk, hogy nem kapus lett. Addig variáltak, hogy... Ja. Gyerünk, Bécó, menjél, ne állj meg! Figyelj! Gyerünk előre! Felfele! Rúgjad! Nyomás fölfele előre! Menjetek előre! Passzol neki! Rúgma 2 gólt rúgna a gólfogás. Igen? De ne tud egyel. Rúgjad! Harmadik volt? Nem tudom. Harmadik? Figyelj! Hát most nem tudom, mind a hármat rúgta, nem? Itt is volt, igen, azt Aztán, gyerünk! Gyerünk! hallod, rúg még egyet, ő a gólfogás. Fogd meg! Azaz! Ügyes vagy, Ruki! Gyerünk, rúgjál még egyet, Mitró! Jó van, Sanyika, ügyes vagy! Ügyes! Rúgd be! Azt hiszem, hogy... Rúg be! Jó erősen rúgjad a labdát! Azaz! Gyerünk! Szép volt! Ó! Picike, menj rá! Menjél rá! Rúgjad! Rúgjad, Ábristalán! Gyerünk! Kapus, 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 kapus! Rúgjad! Fogd meg! Azaz! Jól van, ügyes vagy! Nyomás föl! Rúgjál előre! Gyerünk! Azaz! Szép volt! Hoppá! Szaladjáni! Passzol! Menjetek, gyerünk! Menjél, Bécó! Hagyjad! Hagyjad, gyere, passzoljon! Rúgd be! Gyerünk, Márkó! Rúgd be, Pici! Hagyjad! Fordulj meg! Fordulj meg! Gyerünk, passzoljál! Azaz, Sanyika, ügyes vagy! Rúgjad ki! Gyerünk, Bécó! Menj rá, azaz! Hajrá, pirosra! Gábor! Jaj, Gábor! Együtt vagytok! A kapuhoz! Gyerünk a kapuhoz! Menjél a kapuhoz! Szép volt! Ez az, ügyesek vagytok! Nyertünk, azaz!